fotókiállítást és énekelőadással kísért felolvasóestet tartottak az immár 15. alkalommal megrendezett Csekovszki Művészeti Napok rendezvénysorozat keretein belül március 18-án. A két részből álló eseményt dr. Dombóvári Csaba, a Csekovszki Művészeti Közalapítvány kuratóriumának tagja nyitotta meg. Az eseményen részt vett özvegy Csekovszki Árpádné Edit néni, valamint az emlékműsorban közreműködött többek között Kerti Tünde, Rudas Attila, Bokor Jutta és Csavlek Etelka. A Csekovszki Művészeti Napok többnapos rendezvénysorozat keretein belül emlékeznek Rákos Mente lakosai Csekovszki Árpád keramikus művészre immár 15. alkalommal. A programsorozat legutóbbi állomásaként március 18-án a 17. kerületi általános iskolások körében meghirdetett fotópályázat darabjainak kiállítása várta az érdeklődőket. A gyermekek számos fényképet küldtek a szervezőknek, melyekből a zsűri döntése alapján 50 képet állítottak ki a Csekovszki Árpád művelődési házban. Az eseményt dr. Dombóvári Csaba, a Csekovszki Művészeti Közalapítvány kuratóriumának tagja nyitotta meg. Beszédében kiemelte, hogy akkor jó egy kép, ha kétdimenziós volta, ellenére háromdimenziósá válik a nézők számára, megérint és elgondolkodtat, továbbá kitért a fotózás mai, új világára is, miszerint kevesebb ideig tart elkészíteni egy képet, és többek számára elérhetővé vált ez a művészeti ág. A fotó és a fotózás egészen más szerepet tölt be, és más hangsúllyal van jelen az életünkben, mint egykoron. A fényképezés egykor kevesek kiváltsága volt. Ma már viszont a vizuális kultúrában is teret hódított digitalizáció jóvoltából a digitális fotózás és az ahhoz szükséges technika mindennapivá válásával sokak által elérhető képi kifejezés formává vált. A nyitóbeszédet követően Ács József zsűrielnök a pályázati fényképekről írt értékelését Rózsahegyi Péter Rákosliget önkormányzati képviselője tolmácsolta. A szobrászművész írásában kiemelte a gyermekek kezdő, de annál lelkesebb munkáját. A zsűri is emberekből áll, ők is voltak kezdők, akik az újdonságnak örülve össze-vissza kattingattak, és mindent lefényképeztek, ami eléjük került, de okultak a hibáikból. Gondolkodás, türelem és gyakorlás kellett ahhoz, hogy megtanulják szemükkel figyelni a témát, ugyanakkor agyukkal a képre tudjanak összpontosítani. A zsűri további tagjai Vicián Pál és Dobai Tivadar voltak, akik az alsó tagozatosok csoportjában Patai Ákosnak, a Kőrösi Csoma Sándor általános iskola tanulójának, a felső tagozatosok közül pedig Halász Zsófia Viktória Diadaluti általános iskolás tanulónak ítélték az első helyezést. A helyszínen a közönség is szavazhatott, annak díját szintén Patai Ákos vihette haza. Az est folytatásában Csekovszki Árpád egykori tanítványai emlékeztek vissza papírra vetett gondolatok mentén. A felolvasás során közreműködött Kerti Tünde és Rudas Attila. Kiemelte a forgástest téri gazdagságát, más-más nézetből is a teljes élmény meglegyen. Nem a stiláris elemeket, a szemléletet oktatta. Nem nyomtatta rá akaratát tanítványaira. Nem epigonokat nevelt. A hitet, a tiszta művészet szeretetét adta át nekünk. A megemlékezést zenei műsor kísérte Bokor Jutta és Csavlek Etelka, Liszt díjas érdemes művész, a Magyar Állami Operaház magánénekeseinek előadásait hallgathatták a jelenlévők. Zongorán közreműködött Mitzinger Ilona. A művészeti napokat Rákos Mente önkormányzata és Rózsahegyi Péter Rákosligeti önkormányzati képviselő támogatja.